Sziasztok! A mai nap 3 darab Fisher Comfort Plus-t fogunk felszerelni 3,5 kW-os kivitelben. Viktor vagyok, a melegbe.hu tulajdonosa, gyere tarts velem ebben a videóban. Először is szeretnék szólni nektek, hogy Fisher akció van nálunk, tehát a legtöbb Fisher készülékre jelenleg nagyon-nagyon jó árakat tudunk biztosítani, de nem is akarom tovább húzni az időtöket, gyertek nézzük meg, hogy hova megyünk a mai nap dolgozni. El se hiszem, kora reggel van, és nincsen dugó az M0-áson, ez valami hihetetlen. Tehát ez szökő évente, hogyha egyszer előfordul. Általában így szoktuk kezdeni a reggelünket, mindig ezen a szakaszon, és mindig állni szoktunk, de most hál' Istennek megússzuk. Körülbelül fél óra autózás után le is kanyarodunk Pécel fele, igen, ide fogunk jönni a mai nap dolgozni. Közben pedig meg is érkeztünk a mai helyszínre, megkezdtük a kirakodást. Egy kádárkocka lesz a mai alany, pontosabban egy kádárkocka, amihez hozzáépítettek. Meg fogja kapni majd az LPS hőszigetelést is, miután mi itt végzünk. Most pedig egy nagyon fontos mozzanat következik, bekerül a Wi-Fi adapter. Jelenleg ez a készülék is, és a legtöbb piacon előforduló készülék, főképpen amiket mi forgalmazunk, azok mind-mind Wi-Fi kapcsolattal tudnak üzemelni, okos otthonszerűen. A beltéri egység elhelyezéséhez a méreteket már levettem, úgyhogy gyorsan fölrakom a tepsit neki. Nem sokára egy elég meleg helyzet fog következni, itt még nem is sejtettem, hogy mi vár rám. Szokásos módon a följelöléseket követően megkezdjük a húsdarálóval az 52 mm-es faláttörést. Na de a villanyvezeték az úgy gondolta, hogy beköszön. Viccet félretéve, nem történt semmi baj, hál' Istennek időben észrevettem. Faláttörésnél az első 5-10 cm-t állandó jelleggel monitorozzuk. És végül, de nem utolsó sorban át is jutottunk. Neki is állunk takarítani. Ez egy nagyon fontos, kulcsfontosságú dolog minden szakmában. Szerintem ezt sokan sajnos elhanyagolják, pedig a saját és az ügyfelünk igénye is szerintem az, hogy ne hordjuk szét a lakásban a koszt és az építési törmeléket. A tepsik mind a 3 helyiségben felkerültek, úgyhogy jöhet az első csőkígyó és rajta a készülék. Dobjuk föl. Természetesen, ahogy fölkerül a beltéri egység, utána vízmértékkel azt be is állítjuk. Közben a háttérben fölkerült a másik 2 beltéri egység is, én jövök ki, úgyhogy inkább fölöltözöm. Gyertek, álljunk neki, fúrjuk föl a tartókonzolt. És már hozom is föl a fenevadat. Jó nagy dög ez a gép, hiszen fűtésre optimalizált. Ezek a készülékek, amik ezt tudják, alternatív fűtésre jók, mindig nagyobb kültéri egységgel rendelkeznek.
ahhoz képest, hogy reggel 9-re érkeztünk, már rakom is fel a második kültéri egységet, abszolút meg vagyok elégedve a mai nappal, délután 2 óra van, és még a villanyvezeték is közbe szólt. Úgy látom, hogy körülbelül délután 4-5 órára be fogjuk fejezni, és át tudjuk adni az ügyfélnek a munkaterületet. Hogyha esetleg tervezel most vagy a közeljövőben klímát, hőszivattyút beszereltetni, esetleg karbantartásra lenne szükséged, vagy valamilyen meghibásodás ért téged, akkor mindenféleképpen gyere fel a melegbe.hu-ra, tölts ki ezt az űrlapot, küld el nekünk, és mi föl fogjuk veled venni a kapcsolatot hamarosan. Hogyha tetszett ez a videó, ne tartsd magadba, kérlek szépen nyomj egy lájkot, iratkozz föl, és közeljövőben jelentkezünk még további hasznos tartalmakkal.